Egyszer egy coachtól azt a feladatot kaptam, hogy minden nap írjam le a vágyaimat. Csak hogy mit szeretnék. Mondta, egészen piciktől, akár nagy irreális álmokig, vágyakig, írjak le mindent, naponta minimum 10 dolgot. Hát mondtam neki, ez nem lesz nehéz, mert rengeteg dolgot szeretnék, hogy másképp legyen, csomó mindenre vágyom, csomó dolgot kéne megvásárolnom a lakásomba, szeretnék több időt, mondta is, hogy jó, szuper, ez szuper, akkor ez nem lesz nekem nehéz, akkor csak csináljam. Hát, nem volt könnyű. Az életem egyik legnehezebb feladata volt. Rájöttem, hogy amikor leültem elkezdeni írni ezeket a gondolatokat, például leírtam, hogy szeretnék egy nagyobb autót, már is jöttek a negatív gondolatok, korlátozó hiedelmek a fejemben. Nem az volt nehéz, hogy leírjam ezt, nem fizikailag volt nehéz, hanem a belső hangjaimmal megküzdeni a fejemben. Hogy jaj, de gáz ilyet leírni, úgyse lesz rá pénzed, ez úgyse valósulhat meg, minek írod, ebbe hiszel, ebbe a hülyeségbe, és sorolhatnám. De amikor elkezdtem kitartóan írni, akkor rengeteg hiedelem, gondolat és összefüggés tárult fel előttem, ami miatt én korábban nem is mertem kimondani azt, hogy mire vágyom. Egészen pici dolgokban sem. Úgyhogy ezt a gyakorlatot nagyon-nagyon nagy szeretettel ajánlom neked, kezd el leírni a vágyaidat. Nem kell most túl precízen, nem kell túl gondolni, csak írjad. Minden nap írj le 10 abból, amit szeretnél az életedben megvalósítani. Szeretnél megélni, amit szeretnél átérezni. Ez lehet érzés, lehet egy konkrét dolog, csak írd le. Aztán a következő lépés pedig az, hogy kezd el másoknak elmondani. Amikor megtapasztaltam, hogy már a leírása is mennyit segít abban, hogy megvalósuljanak az álmaim, elkezdtem mindenkinek elmondani. Például, amikor nyelvtanár voltam, több embernek elmondtam, hogy én szeretnék life coach lenni, vagy kineziológus. És akkor sokan néztek, hogy minek, de hát ez a szakmád, meg hát szakmát váltani nehéz. Jött egy csomó negatív gondolat, de én továbbra is mindenkinek csak elmondtam, hogy mit szeretnék. És aztán ez egy szokásommá vált, és minél több embernek elmondtam, minél többször kijelentettem, kimondtam, kimutattam, leírtam azokat a dolgokat, amiket én szeretnék, megtanultam azt, hogy kimondani a vágyaimat nem rossz dolog. Egyre jobban éreztem tőle magam, egyre inkább fókuszáltam arra, amit szeretnék, és meg is teremtettem azokat. Próbáld ki ezt a gyakorlatot 10 napon keresztül, és gyere vissza ide a videóba, és írd meg, hogy hogyan sikerült.